köszöntök mindenkit! Egy újabb videó kerül fel ide az Antonra, amely témája az alpesi sí világkupa döntő lesz Szeldóból, Andorrából, ahol a női szuperóriás milesiklók világkupa döntője lesz majd terítéken. Kicsit lehet, hogy hallatszik a hangomon, de benyeltem valami korságot, tehát egy kicsit máshogy fogok el miatt beszélni, de nem ezen lesz a hangsúly, ebben biztos vagyok, hanem inkább a versenyzőkön majd. Miről azt érdemes tudni, hogy nagyon szoros a mezőny. Az utolsó verseny előtt 5 esélyese is van ennek a szakáki világkupának. Federica Brignone, Cornelia Hütter, Ragnhild Möwinkel, Elena Curtoni és Lara Gut-Behrami mindannyian esélyesek. Közülük igazából Elena Curtoni vezet jelenleg összetettben 19 ponttal, de nincsen messze tőle a további 2 versenyző sem, tehát 4 másik versenyző sem, viszont azért nekik már egészen jól kell szerepelniük ahhoz, hogy veszélyesek legyenek akár majd Curtoni számára. Igazából főként ez az 5 fős boly, ő fognak biztosan a győzelemért a szakági világkupában küzdeni, de nagyon sok más versenyző is beleszólhat ebbe a harcba. Ugye, ami nagyon-nagyon izgalmassá teszi ezt a versenyt, hogy az 5. szakági világkupáját nyerheti meg szuperóriás milesiklásban Lara Gut-Behrami, ha sikerül nyernie. Első körben összetett esélyesek közül 6-ossal Brignone jön, majd 8-assal Möwinkel, 10-essel Gut, 14-essel Hütter, és 15-össel, tehát a bajnoki harcot majd Elena Curtoni zárja. Nem lesz nagy létszámú a mezőny, 26 fő, ebből 25 a valódi versenyző plusz Nicole Schmidhofer, aki majd a visszavonuló menetét fogja teljesíteni. Tehát ő majd szépen lassan végig fog menni a pályán. És az első versenyző tegnap hatalmasat eső Nina Ortlieb már a pályán. És rögtön egy óriási hiba itt a tetején. De sebesség az megvan egyértelműen Ortliebnak, tehát az, hogy lábbal mondjuk egy ilyekes területet ne bírna megtartani, ez biztos, viszont egyszerűen tartásból valami nem oké, szerintem fájdalmai is lehetnek ugye a tegnapi esésének következtében, viszont azért a szezont le akarja zárni, bármennyire is inkább, sőt inkább a Super G az erősebb száma, mint a lesiklás. Bár ilyen lesiklásban láttunk tőle komolyabb eredményeket, de ez mit sem van le abból, hogy ő inkább egy Super G-re specializálódott versenyző. Én nagyon rossznak hallom magamban belülről a hangom, de remélem nem lesz annyira szörnyű majd kifelé. Jövünk ebbe a technikás szektorban, majd a harmadik szektora lesz ennek a versenynek, ahol viszonylag szépen átfűzi magát, ez egy nagyon nehéz szektor. Majd a férfiakat nem fogom irigyelni, akik majd a 26 női versenyző után fogják majd ezt a pályát használni. Pontosan ugyanezen a vonalvezetésen versenyeznek majd. És érkezik Ortlieb a befutóba, 1.28.65 az első idő. Időjárás viszonylag jó. Szélviszonyok sokkal jobbak, mint amiket az elmúlt napokban láttunk például. De igazából szerintem azzal lesz egy egyéb probléma, hogy majd a férfiakra már ez a pálya nagyon fog olvadni. Főleg, hogy már azért most is látunk olvadásra utaló jeleket a pályán. Franciska Grich, lassú számok versenyzője inkább. 6 fok van, hó kemény, tehát nem olvad. Egyelőre időjárás pedig szép napos. Széllel nem kell számolnunk, azt írja nekem itt a meteorológia most, hogy elenyésző a szél mennyisége. Grich felületszerűen nem tudom, neki ez a lesikló tudása az, ami nincs meg a felső szektorhoz.
Majd a technikás részen tud nagyot javulni, akár. Most beleront egyet. Igen, ott maradt azért az előny. 1 most csak az előny, mivel Glitch rendelkezik. És jön a technikás rész, amit neki papíron nagyon jól kéne megoldania. Mivel sokkal jobb technikás síelő, mint az imént látott Ortlibe. De nem igazán jönnek össze ezek az ívek Glitchnek, és már hátrányban is van. És itt a legalja is jól sikerült viszonylag Ortlibe-nak. De nem nagyon panaszkodhat technikailag Glitch sem, jön a végére. 700-al átveszi a vezetést, az alja azért erős volt, igen, az látszott, hogy abban ott volt tempó. Látszik például, hogy egészen óriási lesiklóan akar bemenni a kapukba. Még egy ilyen kifagyott lesikló pályán inkább a lesiklóknak kedvez. Kira Weidl. A németek nagyon-nagyon tehetséges lesiklójáról beszélünk. Super G eredményei nem úgy jönnek idén, ahogy ő szeretné azt, de ez egy jövőre akar egy Super G középpontúbb edzésprogrammal javítani. Fölül brutálisan jól jön. És elrontja az ugratót, összeakad a két léce, óriási esés. És belecsapódik a hálóba. Nagyon csúnya esés. De amilyen csúnya ugratás volt, ez egy nagyon szerencsés esés ahhoz képest. Nagyon remélem, hogy jól van, mert ez azért nem volt egy annyira rossz esés, viszont elég rossz szögben csapódott bele a hálóba. És azért a háló azért van ott, hogy a sziklába csapódjanak bele. A verseny természetesen félbeszakítják, mivel simán kiszakíthatta a hálót is. A német versenyző, hogy belecsapódott. Hát szép semmiképpen nem volt. De fel tud állni. Viszont ez a háló ugye egy javításra fog szorulni. Na nézzük vissza. Szép a rámenetel az ugratóra, és ott az ugratón billen ki igazából az egyensúlyából. És nagyon fura helyzetbe kerül, aztán ahogyan korrigálna, ráérkezik a másik lince. Ott a egyik lince és a két lince egymásra kerül, és ennek következtében nem tudja megtartani az egyensúlyát, a szituációban nem nagyon tudom, hogyan lehetne megtartani az egyensúlyát. Itt az összetett eleje. Ez a 3-as van itt nagyon közel. Inkább idegesnek tűnik, mint fájdalmakkal küzdködő ábrázatúnak. Weidl fejét pedig Ragnhild Mövinkel és Mikaela Shiffrin nézik a tévét. Ugye akkor egy beállt gyakorlat, hogy ott a rajttáborban van egy kis tévé, amin tudják nézni a futamot az indulás előtt, hogy tudják körülbelül, hogy hova érkeznek meg. Ezt sok versenyző nem szereti. Több olyan versenyző van, akiről tudjuk, hogy ő nem szereti, hogy tudja, hogy hova érkezik meg. Csak saját magára akar koncentrálni. Úgy tűnik a Shiffrin és Mövinkel nem ilyen. Ott pedig már rajtházban láttuk Kajsa Vikofliét, a következő versenyzőt melegíteni. Vikoflinek nagyon kéretes visszatérő szezonja van idén. És pillanatokon belül indul újra a verseny. Ez pedig Koren Suter, 2020 szakági világkupa győztese. Svájciaknak általában nagyon fekszik ez a szakág.
Tehát Vikoflinek is. Aki nagyon csúnya sérülésből tért vissza idén. És ez a második felére teljesen vissza tudott zárkózni az élmezőnyben, még mondjuk egy hasonló kaliberű sérülés után Mövinkel majdnem egy évig szenvedett a visszatéréssel. Egyébként Mövinkel azt a nagyon-nagyon csúnya csípő és comb sérülését azt ezen a pályán szerezte. A kérdés, hogy hogyan viszonyul. Sokan viszont, hogy nem is vállalja az indulást. Csak Super G-ben a bajnoki harc miatt vállalta az indulást. Semmilyen más körülmények között úgy volt vele, hogy ő nem vállalja ezt a pályát, ami úgy tűnt, hogy ezen az ugratón a Gallon volt az nagyon csúnya baleset, ahol megfújta a lábát a szél, és emiatt a hátára esett, és a combja talán tört, de nem vagyok benne teljesen biztos. Az a lényeg, hogy majdnem egy teljes évet ki kellett hagynia. Közben Lee felső része brutálisan jól sikerül egyelőre. Ó, micsoda előny! A kettes szektor nagyon jól oldja meg. Itt a technikás szektor, ami valószínűleg neki nem fog annyira feküdni, és tartásilag is látszik, hogy inkább lesiklósan veszi a kanyarokat, tehát belógatja a karját, és a csípőit nem rakja annyira beljebb. Bukik is az előnyéből, és nekem egy kicsit, mint a fáradna. Vikofli-nek a lába, az ívein. Nekem nagyon így tűnik, sebessége sem az igazi, de ezt az előnyt valamilyen szinten be fogja hozni. Az utolsó ugrató sem sikerül. Az első szektorban megszerzett, eladott az utolsó kettőben. És így a második szektorban szerzett előnyével Kaiser Vikofli átveszi a vezetést. A fanklubja is nagyon kedvelt versenyző. Fiatal norvég. Első igazán releváns menet a mai napon. Nem azt mondtam, hogy győzelem esélyes menet, de releváns, tehát lehet ezzel képes számolni. Joanna Heichlen. Szoktunk tőle azért eredményeket látni. Itt van még a hátralévők rajtsora a top 15-ből. Érdemes még várni, mondom, a verseny végét, mert nem lesz tényleg hosszú. Mert ugye csak 26 versenyző van, és még utána megnézzük a ünneplést a végén. Heichlen felül nem tudja azt a tempót hozni, mint amit Lie tudott. Valószínűleg ebben a szektorban sem lesz hozzá túlságosan közel. Hát azonban, hogy ott legyen. És hogy tudja neki sikerüljön. És egy nagyon nagy hiba itt a technikás részen. És így bukott Lee is, de Lee ekkor hibát nem védett, viszont ugye igazából ez a javulás valószínűleg annak köszönhető, hogy azért Heichlennek jó volt ez a szektor, és sokat tudott volna javulni. Ha nincs az a nagyon csúnya lekéséses hiba abban a szektorban, második helyen 10-es, hát ugye végén tudott javulgatni, de két osztrákot simán megveri. Közvetítés meg szép kék halálca. En la primera posició, baixar el 28 i acostar-se o, si més no, superar el temps de la Kaiser Vikofli, la noruega. Per tant, 28-43 queda a 54 segons de la noruega. Joanna Helen a la segona posició provisional. Llàstima, s'està lamentant, evidentment. És a következő versenyző az első bajnoki esélyes, Federica Brignone, aki a címvédő szakági világkupa győztes. És az olasz versenyzőtől azért szoktunk látni
eredményeket. Az ilyen pályáknak nagyon fekszenek általában, ahol neki van két szenvedélyhez szektora. Azaz a technikás részhez és a sebességi síeléshez is. Mindkettőhöz kifejezetten ért. Ezzel kapcsolatban neki nagyon feküdt ez a pálya, felül nem tudja a tempóját hozni. És hát ez a szektor az jól sikerül, ez a kettes szektor nem sikerül jól idejéleg. Ez a szektor feküdhet neki nagyon. A harmadik szektor. Ezért neki az óriás mindensikló tudás, és itt lehet óriás mindensikló íveket húzni. Nem igazán húz óriás mindensikló íveket, hanem egy nagyon-nagyon különleges Super G technikát használ, és egy másodperccel meg tudja itt verni Kajzabikov Lead. Ami nagyon brutális javulás. És jön a végére Brignone, jön a végére, rontja az utolsó ugratót, de Lee nem volt jó alul, majdnem egy másodperccel megveri Kajzabikov Lead. Az első győzelemeséges menet. De egyelőre Brignone vezet. Absolutamente exultante italiana, que arrancata, hogy a Gut vagy Mövinkel bajnoki címén akar menni, akkor le kell előzni Brignonét, azaz elsőnek kell lenni Brignonét meg másodiknak. Tehát nekik az a céljuk, hogy Brignone elé kerüljenek, mint Mövinkelnek, mint Gutnak. Míg ha akkor is Brignonéhez fog viszonyítani, amikor Courtoni jön, és Hütter, akkor Hütternek, és elég a második hely, és ha jól számolok, akkor elég a harmadik hely is Courtoninak, hogy átvigye a vezetést. Miközben a pályán Korean Suter idén nagyon csúnya esésen van már túl. És kihagyott egy pár versenyt is. De összességében nincs annyira rossz éve, bár sok jobb volt neki. Hosszabb sérülése, amit 21 elején volt. Óta nem nagyon látunk tőle úgy komolyabb eredményeket, viszont igen azért úgy már odaéregetett győzelmek közelébe. Felül nagyon szépen veri Brignone-t. Most ebben a szektorban nagyon gyors volt Brignone. És Guti ívei ebben a szektorban nem voltak annyira jó, amiket Brignone-től láttunk. Még azt tudja, hogy Suter közel lesz, de nem fogja átvenni a vezetést. Meg tudja itt alulverni Brignone-t, viszont csak a második helyen. Brignone boldog. Suïssa a 33 centèsimes del temps de Federica Brignone serà molt complicat bellugar la italiana de la primera posició. Atenció perquè han de sortir tot seguint Movinkel, després Dan Agut. Ez pedig ellen a Courtoni. Arányban pedig már Ragnhild Mövinkel. Aki a második olyan ember, aki azért van itt, hogy megnyerje a szakági világkupát. Nála érthető lesz, hogyha egy kicsit így tartással kezeli a pályát. Bár azért Mövinkelt nem úgy ismerjük, hogy fél egy pályától. Az nem Mövinkel lenne, hogyha ilyet elmondhatnánk róla. 200-dal veszi át felül a vezetést. Nézzük. Itt
már nem tudja megtartani, és ebben a szektorban rosszul jött Brignone. Azért itt kikapni Brignonétól az nem egy jó statisztika. Brignone jó szektorában Brignonét megverni, az azért egy nehezebb vállalkozás, és azért elég érdekesen, elég régebbi stílusú olaszosan veszi a kapukat, tehát ezzel a nagyon kiáll stílusú, óriás stílusút látunk tőle. Egyre kevesebb versenyzőnél látunk a normál óriás minősítőmezőkben. Megyünk el a végére, és ez nincs meg. Meg tudta abban a szektorban verni, de alul nem. Ezzel mögünk kell, de nem fogja megnyerni az idei szakági világkupát. Igen, itt van, hogy Brignonét meg kéne hozzáverni. Gut? Nem, Gutnak is elég a második. Gutnak elég. És Hütternek nem. Igen, szerintem Hütternek nem elég. Miriam Puschner. Az osztrákok olimpiai ezüstérmesek, nagyon rossz éve van idén. De akkor, és itt már fejé egészen akrobatikus mozdulatokat produkál, bár nincsen zsűri, hogy ezt pontozza. Szépen is néznénk ki, hogyha az ilyenekért pluszpont járna, hogy majdnem elesik. Ez meg is látszik az idején az a produkció. Itt nem kap annyit, de ez nem volt jó szektor a Brignone-nak sem. De igazából azt jelenti, hogy itt kapni az nem egy jó statisztika egyértelműen. A végére is nagyon nagy ez a hátrány most, amiben van. Jön a végére, és ez egy nagyon rossz idő lesz, 6. Nem áll össze valami ma az osztrákoknak. Nem adja ki nekik ez a mai nap. Olá, mondja a helyszíni kollega. Ez olá nem volt, inkább hajajaj. Itt van Laragut, Behrami, a 4. szakági világkupájáért mehet a mai napon. És hogy most sikerül-e neki? A Sainzingert nem fogja idén utolérni, ezt jövőre teheti meg kis kristálygömbökbe, ha mondjuk sikerülne címet védeni. Fölül nagyon jó időt jön. Fölül, fú, nagyon-nagyon jó menet. De hát még közel sem vagyunk a végéhez. Egyelőre hibátlan ez a menet. Magasan tud maradni ezekben a kritikus kanyarokban, de lassabb, mint Brignone. És ez tényleg Brignone-nek a rossz szektora volt. De az ő menetében sem lehet annyira bizakodni. Hogy most inkább legyen a Kurtóni felé véglenti el szerintem a mérleget, hogy meg fogja tudni őrizni a vezetését. Hát, és abban azért van hiba, de alapból nagyon jó a tempója ebben a szektorban. És ennek az átlaga csökkenést hoz, de még mindig előnyben van. Viszont itt alul nagyon jól jött Brignone. És ezt az alsó részt, ez kérdés, hogy mennyire tudja megoldani Gut. Jön Gut, és átveszi a vezetést. Nem sokkal, de Laragut vezet.
Ezzel Brignone sem fogja megnyerni az idei szakági világkupát. Elődezett. Aki legyőzi Gutot, az nyeri ezt a szezont. Most már így lehet tudni, mivel 81 pont Courtois hátránya. De szerintem, hogy előtte kell végeznie, ugyanúgy, mint Hütternek. Ja, Marta Bassigno a világbajnok. Óriási meglepetés volt az ő VB címe. Ha emlékeztek rá. Nagyon-nagyon kevéssel tudta legyőzni Schifrint, Lee és Hüttert a dobogon. Az egy 4-es dobogó volt, mivel Lee és Hütter döntetlen elérte el a harmadik helyet. Schifri akkor még a 8. VB címért ment éppen. Ugye végül óriás minősítlásban szerzett meg, és ez volt az egyetlen aranya ezen a világbajnokságon, ami nagyon nagy meglepetés volt, mivel Super G-ben, kombinációban és slalomban is őt vártuk a legnagyobb esélyesnek. Super G-ben nem sokkal maradt le, kombinációban kiesett az utolsó kapuknál, és a slalomban pedig végül Saint-Germain elé tudott kerülni. Ugye a többi szakágban csak a Super G az a szakág, ahol még nem dőlt el a világkupa sorsa. Ez nem egy Bassigno-nak fekvő pálya, és itt jön Bassigno szektora. Ezt lesz olyanok megnézni, mert itt azért nem jött olyan jót Gut. Majd rosszabbat jönne el a... Közel lehet valószínűleg Brignonékhez, de nem veszélyes arra, hogy akár beleszóljon ebbe a bajnoki harcba is. Újrainduljon a matek, hogy hova jön be, 5. Nagyon rosszul sikerül az utolsó szektor neki. En aquesta oportunitat, en aquest vuitè i darrer supergegant de la temporada, queda provisionalment en 5a posició. Es prepara ja el portilló, la reina, la mestressa, Doña Micaela. Courtois feledkezik bele a pályába, és próbál átszellemülni a pályának. Közben érkezik Michaela Schifrin, 19-ben megnyert a szakágit. Idén szinte minden szakágat megnyert, óriás lesz slalom, lesiklásban nem sok pontot szerzett. Super G-ben meg sok versenyen volt máshol érdekeltsége, és emiatt azokon nem tudott részt venni, de futamokat simán nyert ebben a szezonban. És a világbajnokságon is majdnem sikerült aranyérmet szereznie az amerikai szupersztárnak, aki a 88. világkupa futam győzelméért küzdhet ma. A legutóbbi héten beállította az új rekordot, és már ennek a növeléséért mehet az amerikai klasszis pocsék felső szektor. Nem érzi ezt a pályát Schifrin. De már kezd kicsit romlani is a minőség. Ez is meglátszik talán Schifrin menetén. Főleg, hogy mekkora klasszisok mentek már előtte. Nem igazán találja el az íveket. Hát, és ebben a szektorban sem, ahol neki a pillanat legeslegjobbnak kéne lenni, már majdnem, sőt, már több mint másfél másodpercre nő a hátránya. Jön a végére Schifrin. 7. Itt alul tudott javulni, de összességében nem jó menet. Setena posició per Micaela Schifrin. Recordem que no va prendre part ahir al descens. És la setena. Aquesta final de la Copa aquí a Andorra, Gran València, Soldeu al Tarter. De moment, Kb. Csodában határos mód és Schifrin tudásának dicséretét jelenti azt, hogy nem akadt össze, és nem esett egy hatalmasat. Courtois még mindig csak a tévét nézegeti, úgyhogy pillanatokon belül mennie kéne.
Mi azért furcsa, mert ilyenkor már azért magukkal szoktak foglalkozni jobban a versenyzők is. Inkább szoktak elfeledkezni a pályába, közben Stephanie Vanier a pályán. A bajnoki harc lezárása előtti utolsó ember. Ugye rajta kívül már csak Hütter és Courtney van az elejéből, aztán még van rajtuk kívül 11 versenyző, ebből ugye 10 értékelhető menet, és még ott lesz majd Ziebenhofer, nem Ziebenhofer, hanem Schmidhofer visszavonuló menete. Érdemes megvárni, mert már nincsen messze, nem. Ez a menet viszont, amit éppen Veniertől látunk, ez nem igazán áll össze. Vagy olyan Schifrin beütésű menet egyébként. Ami ott van, de nem áll össze egy normális idővé ez a menet. Bármennyire is azért nincsen egy látható hiba, egyszerűen nem érzi a pályát, és nem tudja jól megoldani ezeket a kanyar kombinációkat. Köböidőben is ott van, mint Schifrin. Schifrin ezt az alját eltalálta. Viszont tőle már van rögtön egy hátrapillanés az elején. És nem jól jön a végére, és itt ez az ugrató is rontva van. 10. az osztrákok közé. Utolsó 4 helyen a 4 osztrák. Ez nem egy jó statisztika, nem jó van az osztrákoknak. De most Hütter mentheti ezt az évet, akár egy kis kristálygömbbel, ha most össze tud rakni egy jó menetet. És tényleg most Connie Hütteren áll. Múlt héten hozta vissza magát a bajnoki harcba. Ez évvel egy szót nem beszéltünk róla, aztán a végén így termett. Hoppá. Egészségére Elena Courtneynak. Itt van. Itt van akkor Ted Hütter. Kérdés, hogy mi van ma benne? Ilyen menet? Egyáltalán lehet-e vele számolni itt a bajnoki harcban? A felső szektort viszonylag jól oldja meg, viszont itt a Salle de Gall előtt ront egyet, és nagyra is sikerül az ugratás. Ugye az alpesisiben nem egy jó dolog, hogyha nagyot ugratsz, mert a levegőben lassabban síelnek, lassabbak a síelők, mint a pályán. Ő is mélyre csúszik ebben a kanyarban. Itt lesz egy mérvadó idő, és jó egyébként az ideje. Nagyon jó Hütternek. És ha a technikás részt jól oldja meg, itt mélyre csúszik, de ebben a kanyarban lehet még valamennyit mélyre csúszni. Viszont itt nagyon-nagyon szétmozog a lába. És nem bír olyan teljesítményt oda tenni lábból, ami ide az elejéhez kell egyelőre. De még eldől, azért itt is vannak ebben hibák bőven, és már akkora hátrány, hogy innen Hütter is el fogja bukni ezt a bajnoki harcot, és ezen a technikás szektoron múlik. És akkor 2 esélyes marad ez a harc. Hütter, nem Hütter, Gut és Courtney. 5. Hütter. És akkor már csak egy kérdés van tényleg. Lara Gut-Behrami vagy Elena Courtney. Amelyikőjük előrébb végez igazából ennyit. Lehet ez hozzáfűzni, ha meg tudja verni Elena Courtney. Akkor ott van, viszont meglepetéssel, hogyha még valaki után jobbat jön, mint ők, akkor még akár túlváig visszaesni a páros, hogy Elena Courtney elé kerüljön. Ha Elena Courtney fel tud állni a dobogóra. Ha annál hátrébb végez, akkor ennyi volt számára. És Mövinkel sincsen közel, és Hütter sincsen közel, Brignone közel van, de Brignone mögötte van, tehát Brignone mindenképpen előbb végez. És tényleg igazából ez azt jelenti, ha tud lenni dobogón, akkor már csak imádkoznia kell Courtneynak azért, hogy sokan megverjék még utót, ami azért nem olyan valószínű a hátralévő nevek listáját nézegetve. Courtney körül nem jó ez az idő.
Kicsit csökken. Nem sokat. Az előny. És a hátrány. Az vízválasztó szektor. Ami valószínűleg útnak, mivel óriás műlesiklásban ott van az élmezőnyben, jobban fog feküdni, mint Courtois-nak ez a technikás szektor. Amit nem jól old meg, és bele is ront egy nagyot Courtois, és nagy a hátrány. Nagyon nagy Courtois hátrány, a Guti ezt innen megnyerte. Alul már nem lehet ennyit javítani. Elena Courtois-nak nem fog sikerülni élete első szakági világkupa győzelme. Laragut negyedszer. 8. helyen, és semmire nem lesz elég. Nincs olyan matematika, amivel innen bajnok lehet Elena Courtois. És csak a harmadik. Még sokan megverik Brignolét és Mövinkelt, akkor őket megverheti. Ezért annak is kicsi a valószínűség, hogy Brignolé és Gut közé sokan bejönnének. Közel volt az olaszoknak, de szép volt, hogy sikerüljön. Az olaszok és az osztrákok is szakági világkupa nélkül maradnak idén. Csak 3 nemzet. Nem, hülyeségeket beszélek, hogy megszerezte a női lesiklásért járó kis kristálygömböt. Csak a most már tényleg a gyengébb versenyzők vannak vissza. Egy ilyen harcnál, hogy még azért a matekból bármi kijöhet, azért érdemes megvárni a hátralévő versenyzőket. Mert továbbiakat illeti majd. Ugye következő napokban óriás műlesiklás és szlalom lesz a nőknek, amikor a videó nem lesz. A férfi szlalomról lesz majd egy videó, 2, mert ugye első és második futamja is van. Aztán lehet, hogy össze tudom őket dobni egy videóba, de ebben nem vagyok biztos azért. Hátralévő versenyzők: Worley, Goggia, Kizin, Fleury, Siebenhofer, Robinson, Gauss, Holdener, Stuhatz, Vlahova és ugye Schmidhofer. És ugye Vlahova itt már a ifjúsági világban nem tudott elutazni a helyszínre. És emiatt ugye kell egy másik embert keresni a helyére. Közben lehet, hogy a klímaváltozás miatt nézzük ezt a hegyoldalt, mert ez egy kiszáradt gletschervölgy igazából, amit így látunk. De a verseny szerintem most mi jobban szeretnénk nézni, mint ezt a gletscher völgyöt, amit a gletscher kivált az évezredek alatt, aztán ugye a gletscher elolvadt, és így maradt ez a völgy, ebből a formájából lehet erre következtetni. Nem olyan, ez már régebben elolvadt gletscher, ott van jobbra. Chamonixban láttunk egy nagyon frissen elolvadt gletschert januárban, és annak nagyon más formája van, mert szinte látjuk, hogy hol volt a gletscher. Ez még valószínűleg egy jégkorszaki képződménynek a maradványa lehet. De most tegyük félre a földrajzot. Természetföldrajzot, és inkább figyeljük ezt a Worleyt, akinek szintén sok kristálygömbje van egy szakágból, csak ez a szakág az óriás műlesiklás, 3 is van belőle, ugyanannyi, mint Gutnak volt a mai nap előtt. Tehát Laragutnak ma sikerült a 4. ebben a szakágban, nagyon mélyre csúszik ebben a kanyarban Worley, aki szintén beletartozik ebbe a fajta versenyzőbe, aki igazából valahogy öregszik egy kicsit, mint versenyző, így elkezd egyre inkább nyitni a gyors számok felé, és ez történik mostanában Tessa Worley karrierjével is. Ez az első éve, hogy így igazán komolyan elkezdett szuper óriás műlesiklásra is edzeni az óriás mellett. Super G versenyeket szoktuk őt látni ugye indulni. De mindent éveszem meg a Super G és a szuper óriás műlesiklás ugyanaz, csak a szoba ismétlés kerülése miatt használom mindkettőt. Jön a végére Worley, 9. hely, megveri Schifrin-t, hiszen még neki egyszer sem sikerült.
Schifrin nem fog büszkélkedni ezzel a 10 sokadik helyjel, valószínűleg nem ez lesz neki. És inkább majd oda koncentrál arra, hogy a jó számaiban jó legyen. Itt van Sofia Goggia, tegnap megnyerte a női lesiklásnak a szakági világkupáját. Kicsit elkezdett olyanná válni. Nagyon sok férfi lesiklónál láttuk ezt, hogy elkezd teljesen sztárrá válni lesiklásban, és Super G az elkezd nem érteni. És ez a folyamat elindult. Nem is elindult, hanem már lassan célba ért, mert már így van Goggiánál. Még volt éve, amikor mindkettőt behúzta. Mindkét szakágit, így ilyen harcban nem volt győzelmekére ebben a szakákban. Azért egy ennyire gyors felszőső zekarban, amit itt láttunk, azért van nála tempó. Egyébként azért is furcsa ez Goggiánál, mert ő szlalomosnak indult. Onnan eljut idáig, hogy teljesen szakosodott lesikló legyen valaki, hogy nagyon-nagyon folyamat. És teljes image-váltás, és nem az, hogy mondjuk Super G-ben indulgat, hanem neki 2017-es volt a jártörése alatt. Persze, aki az egy szabad kártyai gyors számokra, és ott benevezett, és szétalázta a mezőnyt. 6. hely, ez egy jó menet hozzá képest. Ezért elégedett lesz. Sisena posició en aquesta cursa professional per Sofia Goggia, 1:27:73. Ki ez egy jó segon del crono de Lara Gut per a mi, recordem la Sofia de Goggia. mint a Michel Gizin, nagyon-nagyon rossz szezont fut idén. Jövőre lesz 30 éves, és az elmúlt években kezdett el igazán jól menni. És ő szinte az egyetlen versenyző, sőt ő és Schifrin az a két versenyző, aki minden szakákban versenyez, és top 30-ban is van. Csak Schifrin általában nyer abban a szakákban, amiben indul, hiszen meg mindegyikben most középmezőnben van. De egyébként idén őt összetettél akarták Schifrin ellen küldeni a svájciak, és arra is edzették a nyáron. Mert ebből semmi nem lett, és dobogója nem volt idén. Viszont ez egy jó menet egyébként. Neki első 2 szektor alapján, és jön a technikás rész, ami neki mivel szlalomban is versenyez, meg óriásban is. Viszont ott egy keresztbeállás. Pillanatnyi rossz szélváltás vezetett ez a hibához. És egyébként a Super G-ben kezd elő így magát megtalálni. Óriásban, szlalomban nagyon rosszul megy. Lesiklásban néha látunk tőle eredményt, de Super G az, ahol valahogy így kezdenek összeállni a dolgok. Párjával egyébként ennek ellenére csak 29 éves, jövőre ugye 30 lesz, és akkor lesz a 10. évforduló, a házassági évfordulójuk, majd párja egyébként Luca de Alpirandini, a férfiaknak egy nagyon nagy klasszis olasz óriás minőségről, viszont egy óriási teljesítmény tőle ez, hogy bejött az élvezőkbe most Gizin. Közben itt van a év egyik nagy meglepetés világbajnok, a Jasmine Fleury, aki megnyerte a lesiklást az idei világbajnokságon. Bár ő igazából Super G-ből 2 darab ilyen meglepetés világkupa futamgyőzelemmel már rendelkezik karrierje során. De most az áttörés a lesiklásba jött el neki, és idén is inkább valahogy lesiklásban kezdtek el érkezgetni az eredmények. Nem tudom, hogy milyen irányba fog elmenni neki majd a karrierformálódás, és hogy lehet-e belőle stabil élmezős jelő, vagy csak egy egyszerű meglepetés világbajnok. Hát ez a mai menet a Super G-ben nem jön össze. Nem tudom, hogy a VB óta edzett egyáltalán a Super G-t. Az eredményei alapján sem úgy tűnik igazából. Az év elején erősen top 10-eket stabilan hozogatta ebben a szakákban is. Technikai síelés sem nagyon gyenge. Most is látszik. Jön a végére Fleury, de ez nem lesz egy jó teljesítmény tőle ma. 12. Mezői végig svájciakhoz nem jön be, de nem svájciak, osztrákokhoz nem megy be, de
Azért nem is távolodik el annyira tőlük. Egyetlen svájci, nem svájci, osztrák van, aki nem abban a régióban van, az pedig Conny Hutter. Kérdés, hogy Siebenhofer tud-e ilyesmit jönni. És már egy visszavonulás szélén álló osztrák versenyző 17-ben, 18-ban küzdött ő és Schmidhofer lesiklásban és Super G-ben is a Szakágér, ami végül úgy oszlott le, hogy Schmidhofer nyerte a lesiklást, ő pedig a Super G-t akkor. És mindkettőben hatalmas világkupa döntőig tartó harc volt, akkor Aspenben volt a világkupa döntő, és mindkét futamon brutális csatát vívtak egymással. Ugye, mint mondtam, az egyiket egyik, másikat másik versenyző nyertem. Nagyon-nagyon kiöregedés szélén álló osztrák versenyző mind a kettő. Azt tervezték, hogy együtt vonulnak vissza, de ez nem így fog megtörténni, mivel Siebenhofer még a következő évet biztosan sieli. De hát formában nagyon nincs sehol, tehát szerintem neki most lenne az alkalmas idő egy visszavonásra. Hát igen, az ilyen teljesítmény egy 3,5 másodperces hátránnyal jön a végére. Technikás ezt nagyon nem találja el. Ezt a kicsit nagy íveket húzó Super G nagyon nem fekszik neki, lesiklásban úgy vannak eredménye, meg óriási lesiklásban is. De ugye a kettő között lévő dologban, ami most kezd a Super G lenni, ez nem fekszik most neki. Leghátra bejön Siebenhofer. Atenza Ramona Siebenhofer, U30, 62, queda per tant lluny dels U26-70 de Lara Gut. Dennis Robinson, fiatal új-zélandi versenyző, akinek voltak már azért szép eredmény, de rosszul sikerül a Saldegal. Saldegal. És igazából neki volt egy nagyon jó éve 2 évvel ezelőtt, aztán azóta úgy nem találja meg magát, 19 évesen szezonnyitón megalázta Schifrint, óriás lesiklásban Zöldenben. Abban az évben még nyert 2 világkupa futamot, aztán tavaly nem jöttek az eredmények, és idén se jönnek az eredmények. Ez kijelenthető Robinsonnál. Viszont elkezdte megtalálni a Super G-ben magát az új-zélandi. De csúnya hiba! És ez jó száma a óriás lesiklás az, amelyek kicsit mint a hanyagolódni kezdene nála, és elkezdett lesiklásban versenyezni. Egy nagy hiba! És nem tud innen már kapura menni, és kiesik Robinson. Pont elkezdtem volna dicsérni, hogy vannak jó versenyei idén, de még mindig rengeteg a hiba. Amik, hogyha nem lennének, akkor sokkal előrébb lenne minden tekintetben. Viszont így nem nagyon lehet egy középmezőny versenyzőnél előrébb sorolni 21 éves új-zélandi versenyzőt. Itt van Godja. Kéri, hogy húzzák le a hátán lévő cipzert, mivel a protektorok miatt ezeket a lesiklókat ilyen hátulról húzósítják. Van rajta egy légzsák, gerincprotektor, válvédő, alkarvédő, belső-külső alkarvédő. Belső az mindenkin van, külső az meg ritkában, ugye hozzáadban, hogy van leszakadjon ki azon a részen. És ez egy plusz védelmet nyújt, mert ilyen sebességgel ütni a kapukat az nagyon-nagyon brutális. Lesiklásban nem nagyon szoktak ütni a kapukat. Ott inkább egy tisztes távolságból elmennek mellette, mert az brutális fájdalmakat okoz, hogyha a lesiklást nem ütöd a kapukat. Közben a franciák egyik idei felfedezettje Laura Gauss a pályán. Szoktuk őt már úgy látni, de az eredmények nála is hiányzik. Most első számú franciaként van itt ezen a futamon, mivel Romain Miradoli eltörte a sípcsontját GPL edzésen. Így érthető módon nem tud indulni ezen a versenyen. Az első szereplése úgy, mint a francia csapatnak a legfontosabb karaktere. Egyelőre megold. De inkább a sielésre kell figyelni, nem arra, hogy a franciák most több pénzt éltek bele erre a versenyre. Jó időt fut nagyon egyébként. 11. hely, majdnem benn van a top 10-ben.
Tóni közelébe volt. Ici Andorra, World Cup Finals 22-23. Na most a kérdések jövőre, amit látunk majd, hogy tényleg Miradoli nem épül fel, úgy igazán, és kell beleülni több pénzt, akkor az milyen hatással lesz az ő síelésére. Közben a pályán Wendy Holdener, aki már a éves ranglista, tehát az összetett világkupban miatti szabad kártyával van itt. És azokon a versenyeken, amiket elindult, az alapján ő itt lehetett volna, de nem sok lesikló és Super G verseny indult el idén, bár nála is elkezdődött ez a tendencia, hogy idősödik a versenyző, úgy elkezd átmándorolni a gyorsabb szakágakra. Szerintem Holdenert senkinek nem kell bemutatnom, mivel Schifrin egyik nagy ellenfele szlalomban, és nagyon-nagyon jó szlalomos. Svájcok egyik legfőbb versenyzője, 3.11 kap csak felül, ez egy jó teljesítmény, viszont nagyon szépen megsielt a tetejét, és kezd egy kicsit szétesni, itt van egy kisebb hátramaradás, és ez nem tudom, hogy jött össze neki, de nagyon nagy hátrány gyűjt össze ebben a szektorban. És itt valahogy át tudja préselni magát azon a kapun, ahol Ellis Robinson kiesett. De nem sok hozta mindenit, és még itt a végén is majdnem elesik Holdener. Hát azért ez egy nagyon-nagyon egyszerűen sikerülő menet így a végén. De megoldja Holdener végül szerencsére, és nem töri össze magát, mert az neki valószínűleg a karrierje végét jelenteni, hogy most itt összetörné magát, mert nem biztos, hogy már vissza tudna térni ilyen formában, ez egy nagyon csúnya pillanat volt itt az utolsó ugratón. Akkor jön a Stuhec, aki tegnap megnyerte a lesiklást, a Castle Lates legjobb versenyzője. Egyértelműen ugyanazt tudom egy az egyben elmondani róla, mint Goggiáról. Tehát ez teljesen lesikló, és tényleg Super G-s eredmény azért úgy van, de nem az az ő profilja, hogy ő Super G-s jelöl. És Tuetztől nem is igazából a robbanékonyság az, amit látunk, hanem inkább az szépen hosszú ívekben, a lesikló íveken találja meg önmagát. Ez a szektor lesz neki most nagyon-nagyon necces, ez a technikás rész. Hú, talán legmélyebbre csúszik ebben a kanyarban, és teljes késésben van ritmusilag. Itt is igazából javította, de nem bír megmaradni a normális íveknél. Nagyon nagy hátránya lesz Stuetznek. 7 másodperces hátrány. A végére is volt egy nagyon hosszú sérülése, de én korábban beszéltem, hogy neki a karrierje éppen hol tart. Mindenhol fel lehet így győzni, hát úgy van vele, ez egy felejthető futam volt. Mert még nem láttam nem mosolyogni, egy nagyon-nagyon vidám és pozitív személyiség. Szlovénok egyik legjobbja. Petra Vlahová, Szlovákia nemzeti sztárja. Nagyon sokáig a slovakiatravel.com-nak a reklámarca is volt, és igazából a Szlovákiának tényleg a reklámarc, tehát nem nagyon tudsz úgy elmenni Szlovákiában egy hirdetés már, hogy nem az ő arca legyen rajta. Mondjuk bemész a szlovák boltba, akkor van vele műzli, csoki, nagyon sok minden, amin az ő arca szerepel. Egy celeb tényleg. De már egy nagyon jó síelő is. Nincs idén jó éve. Gyors számokban nem egy eredményes. Ó, de csúnya ez a kicsit döntöttebb kanyarban. Itt nem nagyon tud ő sem felül maradni. Szabályosan luk van abban a kanyarban, ami nagyon nem egészséges egy gyors számpályán. Idén slalomban nyert egyetlen egy futamot, ott is van egy luk igazából, és ilyen sebességnél életveszélyes.
nem tudom, hogy a fenébe engedélyezhetjük, hogy ilyen megtörténjen egy pályán, ezért biztos, hogy lesz kártérítés szlovákoknak. Jön a végén Vlahova, 20. hely, Holdenert le tudja győzni. Jövőre, mert igazából neki nagyon érdekes, ami volt idén, mert elkezdett arra nyomulni, hogy lassú számokban el tudja verni Schifrint, ezért csak azokra edzett, ő tavaly még ment lesiklásban és Super G-ben is, és azokban nem volt túl eredményes, és elkezdett csak a lassú számokra nyomulni, és Schifrin így is PP-veri, és itt van Nicole Schmidhofer, aki, mint hogy ez sokszor szokása a versenyzőknek, hogy valamilyen érdekes ruhában vágnak neki utolsó futamuk pályájának, hogy most történik Nicole Schmidhoferrel is, aki még az edzőjéhez oda megy menet közben. Legenda Nicole Schmidhofer tényleg, ezt nem vette be. Ha beadnak ellene óvást, akkor azért ki fogják zárni, bár nem tudom ki az a szemét, aki egy ilyenért ki akarná óvni Nicole Schmidhofert. Rengeteg ideje van itt a világkupában. A gyors számokban versenyzett mindig is. Van egy Sakagi világpálya, későn érő típus volt egyértelműen, és a 2018-as szezon hozta el számára az áttörést. Akkor lett világbajnoki ezüstérmes, olimpiai ezüstérmes, az nem lett, mert az olimpia edzésén megsérült, és utána már soha nem tudott abba a formájába visszakerülni, ami az alpesi síelést illeti. Még úgy 19-20-as szezonban tűnt úgy, hogy ott az a visszatérés, de nem lett meg. Nem lett meg az a visszatérés, mert megint megsérült, és ezután fordult el igazából az alpesi síeléstől, és a 21-20-as szezont azt ő a gyorsasági síelő között teljesítette, és nem az alpesi sí világkupában, ami ugye gyorsasági sí az, amikor egyenesen mennek ütőre a versenyzők. 217 km/h az egyéni rekordja, ami osztrák rekord is egyben egyébként, tehát ő volt Ausztria első speedski profia. És ebből idén visszatért a néhány verseny erejéig az alpesi síelőkhöz, és most erre az utolsó versenyére. És Nicole Schmidhofer utoljára befut karrierje során. A dobogósok, akik már kivárták, megtapsolják természetesen. Nagyon kedvelt versenyzője az osztrákoknak. Egy 42 lakosú Lachtál nevű kis faluban született, ahol melynek egyébként igazából annyi a érdekes sípályája van Lachtálnak. Edzője sírja el magát ettől a pillanattal Schmidhofernek. Most a bőjön vannak a falunak az egyetlen embere, de viszont nem létszik a sípályát tudta tölteni, mivel. És ott van Gut, aki egy óriási riválisa. És Brignone, akivel szintén nagyokat csatázott már Schmidhofer karrierje során. Ez számára itt ért véget ez a karrier. Gutnak még úgy van egy pár éve szerintem, Brignone-nak is, mielőtt meg még ott a karrierje. Még nagyon a karrierje elején van. Ugye a dobogósok közül Brignone meg úgy azért még 30 felett van. És akkor a dobogó. Miután majd természetesen jön a kristálygömb is, de előtte még itt a gyors eredményhirdetés. Ugye van majd később a városban is egy ilyenkor utána. Szóval a színpadban mindennel, de... Éha. Kommentátor elaludt? Nem, nincs felkonf. Beszélik meg szerintem a csajok is, hogy úgy... Mi van? Most jött meg, azt mutogatja Lee, hogy... Most jött meg a beszélőket.
gentlemen, welcome to the unofficial presentation of the top 3 racers in today's Audi Fiski World Cup Women's Super G race. En tercer lloc, representant Noruega, in third place, representing Norway, A harmadik helyzet. Ez Kajsavika Flieknek nagyon-nagyon nehéz éve volt. De meg tudott vele küzdeni, és ez egy fantasztikus teljesítmény számára. És jövő éve lehet neki nagyon fontos. Brignone, aki már igazából a kora miatt kérdés, hogy a következő szezonja is tud-e ennyire fantasztikus lenni. Ladies and gentlemen, the winner, mondta a kommentátor hatalmas szakértelemmel. Lara Gutbehrami megnyerte ezt a versenyt, és a szakági világkupát is, ami ezzel a 4. címe ebben a szakákban. A szakákban már csak egyetlen egy ember van előtt, aki többet nyert ebben a szakákban szakágit. 3 volt még Lindsey Vonnak is Super G-ben, és már csak Katja Seizinger van előtte, akit meg ha jövőre tud ilyen formában maradni Gut, egészen brutális lenne, akkor megverhet. Egyébként Gutnak a karrierjéről érdemes tudni, hogy rengeteg sérüléssel volt tele a karrierje, még egy fiatal ifjúsági sztárként kezdte, olimpiát nyert, VB-t nyert első gömbje, aztán megsérült, hosszabb kihagyás várt rá, majd visszatért, nyert egy kis kristályt, megint megsérült, aztán még 2017-ben VB előtt sérült meg, amikor elkezdett slalomra is edzeni, és a slalom edzésen tört el. Hogy jól emlékszem a bokáját, meg sípcsontját is, tehát egy nagyon-nagyon csúnya esése volt. Egyébként kihagyott évet, abból visszatért, utána a combjában volt egy szakadás, abból is visszatért, és azután már egy nagyon hosszú idő volt, amíg vissza tudott térni az élmezőnybe, és ez történt meg most. Egy igazi küzdő, és egy igazi sztárja a női alpesi síelésnek. Lara Gutbehrami, most idéntől már nem csak Lara Gut, hanem Lara Gutbehrami, mivel összekötötte az életét Federico Behramival idén nyáron. Kérdés, hogy családtervezés hogy befolyásolja majd egyáltalán az ő karrierjét is. Ezekre a kérdésekre majd jövő október végén kapunk választ, még annál is később jövő november-december, amikor úgy igazán már tudni fogjuk az erőviszonyokat. Addig is alpesi síből még majd a férfiakat fogjuk látni, nőkkel meg legközelebb majd Zöldenben. Október végén találkozunk. Én pedig köszönöm a figyelmet, előtte még itt van a szakeki világkupa végeredménye. És akkor én búcsúzom is. Sziasztok, akkor majd találkozunk megint egy alpesi sí videóban. Nőkkel meg tényleg majd csak októberben találkozunk legközelebb alpesi sível kapcsolatban.